Nem feketék, vagy barnák, sárgák, vagy vörösek. Mostantól mindannyian zöldek! Világos zöldek, vagy sötét zöldek. Fel tudják ezt fogni? Igenis, uram! Swafford! Igenis, uram! A maga apja szolgált Vietnámban? Igenis, uram! Csodálatos! Elég bátor volt, hogy meg is dögöljön! Nem, uram, nem! Kibaszott nagy kár! Sose beszélt róla! Csak egyszer, uram! Helyes! Akkor nem tudod hazudni. Engem stérol azzal a babakék szemével, igaz? Nem, uram, nem! Maga szerelmes belém, Swafford! Nem, uram, nem! Nem gondolja, hogy jól nézek ki az egyenruhában, Swafford? Uram, a kiképző őrmesterre ragyogóan áll az egyenruha, uram! Ó, akkor maga buzi és szerelmes belém, igaz? Uram, nem vagyok buzi, Van uram! magának barátnője, Swafford? Igen, uram, van! Felejts el maga, köcsög! Épp egy kibaszott civil kúrogatja! Le a padlóra és nyomjon 25 fekvőtámaszt tapsal minden egyes dugásért! Le a padlóra! Nem sokkal azután, hogy megismerkedtem Fitch kiképző őrmesterrel, rájöttem, hogy belépni a tengerészgyalogsághoz talán nem is volt olyan remek ötlet. Mi a rosszabb ez? Uram, az újonc lerajzolt egy öltözőszekrényt! Jézus Mária, és az az Isten verte Szent József, ez egy nagyrakás kutyaszar! Uram, az újonc sose volt jó, ha rajzolni kellett! Akkor miért maga lett a kibaszott írnok? Az én írnokomnak nem kell tudni rajzolni? Uram, az újonc nem tudja! Azt hitte, hogy az írnoknak írnia kell! De láhogy az újoncnak fogalma sincs! Az újonc nem tudhatja, mert én soha nem mondtam meg neki! Na jól van, pöcsfejükém! Mutassa meg pontosan, mi van a pucájában, és mehet ki Az újonc futni! nem tud gondolkodni, ha a kiképző őrmester üntje a Zavarja a fejét! töprengésben ez a pár kedves síbogatás? Hogy a picsába fogja elsütni maga a fegyverét, miközben gránátok robbannak a pofájába? Mi a büdös francot keres itt egyáltalán? Uram! Eltévedtem a főiskolára menet, uram! A kezeimből most már faszverők lettek. A zseblámpámból holt sugár, a tollból tintarúd, a szám szopóbarlang lett. Az ágyamból prics, a falból pedig támfal. Az ingből blues lett, a nyakkendő maradt, és az öv is öv. De sok más dolog végleg megváltozott. Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. In every life we have some trouble. But when you worry, you make it double. Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy. Be happy. Don't worry, be happy. Swafford? Milyen kibaszott név ez? Hát angol. Az ükapám onnan jött át ide, a múlt század elején. Tök mindegy. A G-századba teszem. Csupa idióta meg ütődött. Talán kicsit emeli a szintjüket. Avagy mégsem. Tovább!